Zúdulnak rád mindenhonnan a hírek, de nem öncélúan, azért, hogy befolyásoljanak. És ezek a hírek valahol mindig próbálnak téged egy oldalra állítani, ahol az abszolút igazság van, és a másik oldalon pedig az ördög maga, a diktátor. Erődemonstráció. Háborúk, fegyverek, ennél van az atom, a másiknál a dollár. Gazdasági befolyási övezetek, katonai befolyási övezetek, a kibertérben befolyási övezetek, szankciók, hadseregek, romok, halottak. És te meg rettegj, hogyha a másik oldalra állsz, és nem emellé. Egyiknek mindig győznie kell a másik felett. Dominálni a világ felett. Nekünk is van egy küzdelmünk. A muszlim hívő küzdelme az sokkal nagyobb ennél. És az nem esik hasra ezek előtt. Ez a dzsihád. És a dzsihádok legnemesebbike és legerőteljesebbike a lélek dzsihádja. Amikor nem a másikat győzzük le, nem erőt demonstrálunk a másik felett, hanem magunkat, az egót. Vágyainkat, éhségünket, szomjúságunkat, pénz iránti vágyunkat, és önmagunkat, mindenki javára, és Allahért. Ez a Ramadán gyakorlata. Ez a Ramadán erődemonstrációja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.